Sziasztok, üdvözlök mindenkit a csatornán. A mai videóban egy heti menüt hoztam nektek. Jó részt ebéd, illetve vacsora ötletek szerepelnek benne, de hogyha szeretnétek külön reggelire, vagy pedig ilyen uzsonnával kapcsolatos receptes tartalmat, akkor írjátok meg, esetleg nyomjatok egy lájkot, és akkor azt is elkészítem majd a jövőben. Úgyhogy, ha érdekel benneteket egy kis inspiráció az elkövetkezendő néhány napra, akkor maradjatok velem, és nézzétek meg a videót. Az első recept, amit megmutatok nektek, az nem más, mint általam egy nagyon-nagyon kedvelt fogás, nagyon egyszerű elkészíteni. Mindenkinek szerintem megvan az általa bevált recept, amit követni szokott, de hogyha még esetleg nektek nincs, akkor próbáljátok ki az enyémet. Ez nem más, mint zöldbab főzelék, illetve egy ilyen sajtos, békönös, gombás, mindennel ellátott csirkemellel együtt elkészített őszgerinc formában, nem megsült ilyen kis fogás. A lényeg, hogy először kevés zsiradékon néhány kisebb fejvörös hagymát lepirítottam. Ennek a tetejére jöhetett a saját magunk által termesztett ilyen sárga hüvelyű zöldbab, és vagy hát nem biztos, hogy zöldbabnak kell hívni, de bab. Az a lényeg, hogy fel volt darabolva, szépen le volt fagyasztva, és egyszerűen csak átmostam, és akkor így került a megpirított hagymáknak a tetejére. És igazság szerint én ezt egy picit szoktam kevergetni, majd pedig jöhet a tetejére az általam kedvelt fűszereknek az összessége, sómentes vegetát, kevés paprikát, babérlevelet, fokhagymagranulátumot, sót és borsot használtam. Van, amikor hagyományos fekete borsot, van, amikor fehér borsot használok, bár arra azért vigyázzatok, mert hogyha sokat raktok, elég csípős tud lenni, majd pedig annyi vízzel felöntöttem, amit én jónak láttam. Igazság szerint én szeretem, hogyha sok benne maga a zöldbab, illetve én alapvetően a levét sem szoktam túl sűrűre készíteni, hanem egy picit ilyen levesesebbre hagyom, lefedem és hagyom közepes lángon az egészet megpuhulni, utána pedig készítünk majd hozzá egy ilyen kis egyszerű habarást. És akkor rátérhetünk így a mellé való fogásra is, ami nem más, mint egy ilyen nem őszgerinc formában, mert nekem olyanom nincs, hanem egy ilyen általam kenyérsütésre használt formában elkészített kis fogás. A lényeg, hogy valamennyi tejfölt, joghurtot, vagy pedig tejszínt néhány tojással, kevés mustárral, borssal, sóval, fokhagymagranulátummal, illetve olyan fűszerekkel, amit szerettek, kikeverünk, és hogyha van otthon zöldségetek, ez lehet egyébként gomba, cukkini, vagy amit szeretnék, a csirkével együtt felaprítjátok, és mehet rá az ízesített kis szószrész, és ebbe fogunk sajtot reszelni, és egyrészt a tojás maga, valamint a benne lévő sajt fogja az egészet össze. Itt igazából annyira nincsenek megszabva a mennyiségek, én is mindig annak megfelelően szoktam készíteni, hogy mit találok itthon a hűtőben. Természetesen a csirke az egy fél kilós bontatlan adag volt, és akkor ehhez így nagyjából hozzáigazítottam a többi alapanyagot, de a leírásban minden egyes receptet meg fogtok találni, hogy úgy nagyjából el tudjátok képzelni, hogy én hogyan készítettem, és a lényeg, hogy mindent belepakoltam ebbe a formába, békönnel kiteregettem ezt a kis tepsikét, majd pedig az aljába jöhetett néhány szelet sajt, arra jöhetett ez a gombás csirkés massza, tetejére ismét sajt, és végezetül pedig a békönöket rácsuktam és beraktam a sütőbe 200 fokra, nagyjából 30 percre, de úgyis látni fogjátok, amikor már szépen megpirult a békön, és amikor megpuhul egyébként maga a zöldbab, akkor készítünk hozzá egy habarást. Ez egy nagyobb adag egyébként, hogyha ti annyira nem vagytok főzelék rajongók, vagy kevesebb főre készítenétek, akkor érdemes lefelezni, ahogy mondtam, ebben 1 kg fagyasztott zöldbab volt benne, úgyhogy ha a felét készítenétek, felezzétek el az általam megadott receptet. Úgyhogy ehhez a mennyiséghez én egy ilyen 2-3 evőkanálnyi lisztet kikeverek joghurttal, majd pedig egy kevés vízzel, és utána pedig magából a főzőléből is adagolok hozzá, és egyszerűen belecsurgatom, hogyha van otthon is, kéznél is van, akkor érdemes egy szűrőn átengedni, hogy nehogy véletlenül csomós legyen esetleg a liszt, hogyha valaki nem annyira precízen és szépen szokta kikeverni esetleg ezeket a habarásokat. Itt is nyugodtan lehet tejföld vagy görög joghurtot használni, mindkettő tökéletesen megfelel. Még a végén lehet ízesíteni kedvünk szerint, és itt láthatjátok a békönös, csirkésgombás kis, hát nem tudom, nevezzük fasírtnak, egy ilyen kis egyben sült finomságot. Nagyon-nagyon szeretem, és tök jó, hogy mindig lehet vele bármit igazából ilyen maradékmentés címszóval elkészíteni.
Na, elő is szedtem itt a különböző alapanyagokat, tehát nem egy őrült nagy bonyolultságra kell számítanotok. Egy kevés olajon, vagy pedig valamilyen zsíradékon le kell majd egy közepes méretű vöröshagymát pirítani, és akkor ennek a tetejére jöhetnek a különböző fűszerek, oregano, só, bors, csilipehely, hogyha valaki használja és szereti, illetve hát rátok van bízva, hogy kicsit lehet akár olaszos ízvilágúra is elvinni, teljesen mindegy, hogy most ez egy görögösebb recept, amit gondoltak, úgyhogy nyugodtan mehetnek bele más olaszos fűszerek, vagy akár kész tényleg ilyen fűszerkeverék is, hogyha fűszeresebbre szeretnétek, de nálam csak ugye oregano fog majd belekerülni, ez is egyébként ilyen házi lemorzsolt változat, és hogyha ezt egy picit lepirítgattuk, akkor utána jöhetne 1-2 deci fehér bor. Viszont én nem szoktam itthon tartani fehér bort, és nincs is, úgyhogy helyette majd valamennyi citromlevet fogok bele csurgatni, és akkor ugye a kicsit leégett, oda pörkölődött ilyen fűszeres, hagymás dolgokat ez majd feloldja, de akár egy ilyen fél deci folyadékot is, tehát vizet nyugodtan lehet beleönteni. Utána jöhet egy ilyen paradicsom konzerv, lehet, hogy kettőt is kell belőle használni, nem tudom pontosan, de úgy látni fogjátok, hogy egy kicsit ilyen levesebb állagot kell elérni, viszont óriási nagy adagot sem szeretnék készíteni, úgyhogy nem tudom, hogy az egész zacskó garnélát belerakjam, és akkor kicsit kevesebb paradicsomom, mert úgy biztosan el fog fogyni. Utána pedig vagy ezt az egész fetasajtot, vagy éppen amennyi illik, még bele lehet ugye morzsolni így a vége felé, hogy ne főjön szét benne, ne essen teljesen szét. Hát a garnélának túl sok itt egyébként nem fog kelleni ebben a paradicsomos dologba, illetve hát a fokhagyma is rátok van bízva, hogy mennyit szeretnétek, só, bors, és ez összesen szerintem egy ilyen 10 pár perces recept dolog, de mutatni fogom nektek a hagymát én nagyobbra, felaprítom, és akkor gyorsan össze lehet ezt az egészet dobni, de ahogy mondtam, 1-2 deci fehér borral szokták ezt ugye kicsit feláztatni, tehát ezt a lepirított hagymás réteget, de nekem most nincs itthon, nem is gondoltam hirtelen rá, de szerintem így is tökéletes lesz. Na, akkor rá is térhetünk erre a méltán sokat emlegetett receptre. Hogyha valaki követte esetleg nagyon-nagyon régóta a különböző csatornáimat, ott lehet, hogy többször látott már hasonlót általam készítve. Egy kevés hagymát, egy kevés zsíradékon elkezdtem lepirítani, ennek a tetejére jöhettek az említett fűszerek, majd pedig ugye vagy valamilyen fehérborral, vagy a citromlével, esetleg más folyadékkal egy picit fellazítjuk az odapirított rétegeket, és akkor ennek a tetejére lehet majd rárakni a paradicsomot. Mondtam, hogy egy ilyen kicsit darabosabb változatot használjatok, hogy érdekesebb legyen a textúrája, nem kell ekkora lángon készíteni egyébként, mint ahogyan én itt a felvételen csinálom, de hát egyik kezemben kamera, a másikkal próbálok ugye főzögetni, hogy egy picit visszább lehet venni az egészet. Én szeretem ezeket a konzerveket mindig kiöblíteni kevés vízzel, ennyi nem igazán fog ártani az állagának, és amúgy is még egy picit főzni fogjuk, úgyhogy el fogja párologtatni ezt a részt, tehát nem lesz ilyen nagyon leveses az állaga, úgyhogy nyugodtan ti is ezt megtehetitek, majd pedig jöhetett a tetejére a garnéla. Ezek ilyen előpárolt garnélák, tehát technikailag nem túl sok idő kell nekik, egyszerűen belerakom közepes lángon, hogyha van kedvetek, le is fethetitek, és nagyjából 10-15 perc alatt az egész átmelegszik és elkészül, és akkor ehhez lehet nyugodtan valami jó kis fetasajtot tördelni, és meg is vagyunk ezzel a résszel, ugye jöhet bele még egy kis fokhagyma, nyugodtan lehet helyette fokhagyma granulátumot is használni, attól függően, hogy mi van otthon. Garnélát pedig akkor érdemes venni, amikor ilyen 50%-os leárazásban találtok, ez gyakran meg szokott esni a Lidl-ben is, illetve a Tesco-ban is, mert teljes áron nagyon ritkán szokták szerintem a legtöbben megvenni. Ez is egy ilyen nagyobb méretű, jobb fajta garnéla volt, de szintén elég jó áron tudtam rá lecsapni, úgyhogy nagyon örültem neki. Elég ritkán szoktam ilyesmit venni, de néha napján beletervezem egyébként a heti menübe, és hogyha ti is szeretitek a hasonló tengeri ízeket, akkor lehet, hogy ez is bejön nektek, meg egyébként is tényleg nagyon gyorsan elkészíthető. És hát én itt majd mutatni is fogom, hogy sült krumplit készítettünk hozzá, mi ezt így ismertük meg még 10 évvel ezelőtt Görögországban, és ez nekünk egy kis hagyományos kis emlék szerű dolog, de ilyen kis pirított bagetteket, vagy másféle pirított kenyeret, esetleg tésztát is nyugodtan lehet mellé tálalni. Na, közben el is készültem, a krumplinak sokkal több idő kellett, mint ennek, úgyhogy ez csak igazából elzártam alatta a lángot, és hagytam, hogy itt álljon. A fetasajtot belemorzsoltam, de már nem főztem bele, nehogy teljesen szét
májon, és akkor ott a megsült burgonya, egyébként nagyon jól és könnyen lehet ebben a airfryerben, meg már igazából bármelyikben is sütni, úgyhogy én nagyon-nagyon szeretem, úgyhogy igazából lehet is kajálni, hát csak az a probléma, hogy egyedül vagyok, itt pedig egy cicaszörűt jössz le kell róla szednem, mert azt nem szeretem, tehát így jár az ember, akinek cicai vannak, úgyhogy így néz ki a burgonya, és az előbb látható garnilás kis egytál létel, de ugye ez egy ilyen szaftosabb dolog, úgyhogy ahogy mondtam, lehet hozzá pirítóst is, meg bármihez hasonlót készíteni, de akár még a tésztát is el tudom képzelni, de én személy szerint nem vagyok egy nagy tésztás, úgyhogy ez ennyi lenne, ízlés szerint tudjátok fűszerezni, vagy ha kell még citromlé, de nekem kellően savanykás a paradicsom és a feta sajt is így egyben, úgyhogy nekem nem kell bele. Több az a fél bőven elegendő volt, úgyhogy így néz neki ez a feta sajtos garnélás, fokhagymás, paradicsomos, hát igazából nem tudom mi a görög neve, de majd ide fogom nektek írni, hogyha valaki szeretne esetleg jobban megismerkedni ezzel az étellel. Jöjjön egy egyszerűbb, könnyedebb recept variáció. Én elég gyakran szoktam mindenféle salátákat összedobni, mert általánosságban 15-20 perc alatt megvan vele az ember. Most egy ilyen nagyon egyszerű grillezett csirkemell volt az alapja. Egyébként szeretem ezt a serpenyőt, amit itt láthattok, ezt az IKEA-ban vettem, de iszonyatosan tűzforróra kell melegíteni, és akkor tényleg csak nagyon-nagyon kevés ilyen spritznis olaj is bőven elegendő ahhoz, hogy a hús ne tapadjon oda, de egyszerűen ez egy jó néhány perc vesz igénybe, és hogyha a kezetekről egy picike kis vizet rácsapkodtok a felületére, és elkezdenek pattogni rajta, akkor értük el azt a hőmérsékletet, hogy a húst is bele lehet rakni, mert mást különben az egész odatapad és szétszakad. A zöldségeket, meg a fetasajtot, kukoricát, minden salátás dolgot előkészítettem, túl sok fűszert én most nem raktam rá, sót egyrészt ugye a hús ízesítése miatt, valamint a fetasajt miatt nem is igazán kell rá rakni, de megmondom őszintén, én most nem igazán akartam semmi más fűszerrel megbolondítani, de nyugodtan lehet egy kicsit görögösen, vagy pedig olaszosan is megízesíteni, akár lehet hozzá ilyen kis öntetet is készíteni, de nekem így tökéletes volt. Úgyhogy grillezett hús, mindenféle zöldség, egy kis kukorica, paradicsom, uborka, úgyhogy én ezt nagyon-nagyon szeretem. Utána itt van egy másik extra zöldséges variáció, ami nem más, mint egy hát ilyen grízgaluska leves, amihez a hűtőben található legtöbb zöldségemet úgy terveztem, hogy felhasználom, úgyhogy néhány burgonyát, répát, szárzellert, hagymát felaprítottam hasonló méretű darabokra, kevés zsiradékon a hagymát elkezdtem lepirítani, ennek a tetejére jöhetett a többi zöldség, majd pedig beleraktam nagyjából egy bögrényi ilyen sárga hüvelyű zöldbabot, valamint mondjuk 6-7 darab kelbimbót. Én ezt amúgy nagyon szeretem mindenféle levesbe, hogyha van itthon kínai kel, vagy káposztani, ha abból is szoktam lerakni, felöntöttem vízzel, sóztam, borsoztam, sómentes vegetával elláttam, és amikor megpuhultak a zöldségek, akkor azt a részt jónak ítéltem, majd pedig külön elkészítettem a grízgaluskákat. Én azért szoktam külön főzni, mert egyrészt így, hogyha nagyon széthullan az utója, vagy ott a leve, akkor ezeket úgymond ki tudom belőle szűrni, de magát a főző vizét is hozzá szoktam adagolni, úgyhogy egyszerűen az egészet összerakom, de a levét azt csak szűrőn át engedem bele, úgyhogy ilyen ízesített, sós, picit vegetás lében szoktam a galuskákat is igazából megfőzni. Aztán itt vagyok egy új kedvencemmel, nem magával a gombapörköltel, hanem ezzel a kis mini gombával, amit itt láthattok. Egyébként ezt a Lidl-ben lehet venni, van ez a fehér, illetve barna változata is, mindkettő nagyon-nagyon finom. Én az utóbbi időben minden héten szoktam belőle egyet venni, 699 forintba kerül, és pizzához is, meg mindenféle ilyen szószos, tejszínes, vagy paradicsomos húsos dologhoz szeretem hozzárakni extraként, most pedig úgy döntöttem, hogy egy ilyen vegyes gombából készült gombapörköltet fogok készíteni, ezeket mindenki könnyedén el tudja érni, ugye a különlegesebb, kicsit mondhatni finomabb erdei gombákkal szemben, amit igazából itt Szegeden is a piacon be lehet szerezni, de ugye nem mindegyiknek ugyanakkor van a szezonja, úgyhogy igazából nekem ez is tökéletesen megfelel, de eléggé szeretem a különböző gombákat, úgyhogy lehet, hogy a jövőben még ennél egy kicsit érdekesebb, vagy extra változatot is fogok nektek mutatni. Úgyhogy egy kevés zsiradékon néhány fej hagymát elkezdtem megpirítani, majd pedig jöhetett a tetejére nagyjából hát egy ilyen kilónyi gomba vegyesen, barna csiperke, laska gomba, illetve ez a kis cuki mini. Ez azt hiszem 200-250 gram, tehát nem egy nagy mennyiség, és hát a gombák, itt még látjátok, hogy olyan soknak tűnnek, de a vége felé már
jóformán a negyedére visszapárolódnak, úgyhogy bőven lehetett volna ennél sokkal többet használni, de valahogy a boltban, amikor vásároltam, úgy éreztem, hogy ez elegendő mennyiség lesz, de pikpak elfogyott, tehát három embernek ez egy étkezésre volt csak elegendő, úgyhogy a gombákat is egy picit átkevergettem ezen az olajos hagymás rétegen, majd pedig jöhettek a fűszerek. Én majorannát, kakukkfüvet, piros paprikát, sót, borsot használtam, valamint egy kevés sómentes vegetát, és ezt az egészet felöntöttem egy kevés fehér borral. Nem kell aggódni, hogyha valaki nem tart otthon, nem szereti használni, egyáltalán nem kell emiatt most venni egy fehér bort. Nekem volt itthon, egy másik recepthez is használtam, úgyhogy úgy döntöttem, hogy rakok hozzá, és hogyha nektek nincs, akkor kevés vízzel fel kell önteni. Aztán itt van a kedvenc köretem a gomba pörkölt mellé, ami nem más, mint a nokedli. 400 g lisztet egy csipet sóval elkevertem, jöhetett a tetejére egy tojás, valamint 3 deci víznek az egyvelege, és ezt az egészet egyetlen egy mikromás percig kell keverni, tehát nem kell túl dolgozni, addig a vizet fel lehet tenni forralni, és utána pedig ezeket szépen kifőzzük. Ez egy jutúrós, kapros, joghurtos mártás, amit a nokedliknek a tetejére fogok tenni. Egyébként maga ez a nokedli már így önmagában is finom, esetleg egy kis pirított békönt lehet még rászórni a tetejére, de vigyázzatok, mert egyrészt a pirított békön, illetve maga a jutóról is meglehetősen sós, úgyhogy azért ezt egyeztessétek össze, a főzővizet nem kell annyira sózni, stb. Úgyhogy amikor forrásban van a víz, rárakom ezt a kis segédletet, amit egyébként egy ilyen 100 forintos boltban vettem 700 forintért, nagyon-nagyon szeretem, egyszerűen egy ilyen a lapát simító segítségével beletömködöm a tésztát, és ilyen nagyon aranyos mini nokedlik lesznek belőle. Nekem ez a kedvenc receptem, hamarabb elkészül, mint egy zacskós tészta, amit ugye felforraljátok a vizet, és nem is tudom, még legalább 8-9-10 perc kell hozzá. Na, ez kiméréstől, kikeveréstől számítva mondjuk 6 perc. De komolyan mondom, egyszer lehet lemérem nektek. Egyszerűen olyan gyorsan elkészíthető ez a nokedli, hogy hihetetlen. És miután elkészültek, szépen leszűröm, jöhet a tetejére ez a kapros, jutúrós, kis joghurtos finomság. Természetesen joghurt helyett nyugodtan lehet használni tejfölt, hogyha nektek az van inkább otthon, de én a görög joghurtot szeretem, igazából hasonló módon szoktam felhasználni. Amikor a gomba is igazából elkészült, elpárolt itt a levét, akkor nincs más dolgunk, mint egy kevés joghurtot vagy tejfölt hozzá adagolni és átkeverni. Én semmiféle lisztet vagy ilyen komolyabb habarás nem szeretek hozzá készíteni, nekem így, ahogy van, tökéletes, és hát itt van az egyik kedvenc recept variációm, a leírásban meg fogjátok tökéletesen találni, hogyha gondoljátok és szeretnétek elkészíteni, de ahogy említettem, maga ez a jutúrós rész is már önmagában nagyon-nagyon finom, de a gombás részt is könnyedén össze lehet hozzá dobni, és ez sem telik 25 percnél többe, úgyhogy remélem, hogy tetszik nektek ez a variáció, úgyhogy ebben a videóban ezt szerettem volna nektek megmutatni, remélem tudtam egy kis inspirációt, kis recept ötletet nyújtani nektek az elkövetkezendő hétre, hogyha igenis van között olyan, amit szívesen kipróbálnátok, írjátok meg, és ahogy említettem és kérdeztem a videó elején, hogyha szeretnétek hasonló tartalmat reggelikkel, uzsonnákkal, vagy bármi mással kapcsolatban, akkor azt is nyugodtan tudjátok nekem kommentben jelezni, és akkor ennek megfelelően igyekszem ezeket is majd rögzíteni, és akkor egy videóvá összevágni. Úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, megnéztétek ezt a videót, tudjátok, hamarosan újra találkozunk, de addig is sziasztok!